Cacciatore azért nagy nehezen elvégzi a bedobást. Aztán van is egy beadás, sőt, Inglese fordulna, és az így Zicser, gól! Nem volt les, vezet a Chievo Lucas Castro góljával. Azért is volt az előző héten nagy párharc az övé. Krejci azt még befutja, és gól! Verdi egyenlít a Bologna. Nagyon-nagyon fontos volt, hogy Krejci még utolérte a labdát az alapvonal előtt, és Verdi ezt most nem rontja el. Góllal ünnepli azt, hogy pályafutása során először behívták az olasz válogatott keretébe. Simone Verdi 5. gólja. Nem tudott blokkolni Spolli, és Spolli mögött Sorrentino pedig valami keveset láthatott. Simán megiramodik Krejci. Nagy. Jön egy beadás, gól! Megfordítja a Bologna, Gemayli. Tökéletesen jött középre a labda, és ennyit számított Verdi tékos is. Verdi kiosztja Gemaylinak, Gemayli Zitzerben, gól! Itt a vége. A Bologna megnyeri a Chievo elleni mérkőzését 0-1-ről. A szurkolók, csodálatos kontra volt, de főleg Verdit kell megdicsérni, aki eltolta Cesar mellett. Spolli behátrál, Gemayli megy vele, és aztán Gemayli egy kicsit. Ez is remek. Elindul Majetta. Középen Gemayli. Na, akarnak-e vele Mester 3-ast rúgatni? Di Francesco, gól! 4-1. Nem lehetett megjátszani Gemaylit, de azt hiszem, hogy ő sem bánja ezt annyira. Majetta honnan indult el?